Sok szeretettel köszöntöm a jubiláló házaspárt családtagokat és a megjelent vendégeket, akik megtisztelték jelenlétükkel Balázs Imre és Samró Nagyesda 1966. július 3-án Kusockában tett ünnepélyes fogadalmának megerősítését. Kedves házaspár! Az emberi élet évszázados rendje, hogy a dolgos hétköznapokat ünnepnapokkal váltjuk fel. Ezek közül az a legszebb ünnep, amikor a családot, az emberi egymáshoz tartozás legszorosabb és legfontosabb formáját ünnepeljük. Az életben vannak események, amikor elfeledve a gondokat, a keserű emlékeket, a kudarcokat, átadhatjuk magunkat a pillanat varázsának. Ez a mai nap is ilyen esemény, hiszen 50 éve megkötött házasságunkat ma ünnepélyes keretek között megerősítik. Kérnék minden kedves jelenlévőt, szíveskedjenek felállni. Megerősíti ön, Samró Nagyesda, az 50 éve tett fogadalmát? Köszönöm. Megerősíti ön és Balázs Imre az 50 éve tett fogadalmát? Igen. Köszönöm szépen. Kérem kijelentéseiket aláírásaikkal legyenek kedvesek hitelesíteni házassági emlékkönyvünkben. Vendégeknek nagyon szépen köszönöm, foglaljanak helyet. Kérem őket, hogy a fogadalmukat a gyűrű ismételt felhúzásával és majd egy házastási csokkal becsépre ér meg. Anyunak kellett kérdezni. Bárcsak fog melyik értünk is. Kedves házaspár, nehéz elmondani pár szóval mindazt, ami önökkel az elmúlt években történt, hiszen az ember élete többnyire fáradtságos munkával telik, amelyet megszépít az élet sok-sok apró öröme. A fő célt mindketten elérték, a munka és a család szeretete betöltötte életüket. És most felvessük vissza gondolatban pár percre az elmúlt éveket. Egy véletlen találkozás, tánctéri randevúk és többfordulós lángkérés után 1966 nyarán 50 évvel ezelőtt ifjú házasként álltak az anyakönyvvezető előtt, tele reménnyel, vággyal és szeretettel, hogy egymásnak hűséget fogadva egy új családi életet alapítsanak. Bizonyára nehéz volt a házasság elején összehangolni életüket, egymáshoz alkalmazkodni, megszokni egymás természetét. A szeretet azonban feloldotta a belső feszültséget, és a kezdeti nehézségek mellett bensőségesek voltak a közös beszélgetések, tervezgetések. A házasság nem ideig, óráig tartó együttélés, hanem kemény küzdelem a jövőért, és felelősségérzet a felnevelendő gyermekek sorsáért. A gyermekek azok, akik életünket bearanyozzák. Emlékezzenek vissza arra, hogy mennyire várták gyermekeik Imre és Mónika megszületését. Azt az örömet, amit a gyermek érkezése jelent a szülő számára, szavakkal kifejezni nem lehet. Hiszen nincs szebb dolog két ember közös életében, mint együtt figyelni gyermekeik arcán az első mosolyt, az első lépéseket, az első szavakat. Nagyon sok örömet és szeretetet kapnak unokáiktól, Jánoskától és Balázskától. Önök már tudják, hogy a házasságban a legfontosabb dolog meghallgatni, megérteni egymást.
Ez már egyben az élet művészete is, mert most érzik igazán, mennyi mindenen átsegítette önöket a türelem, az egymás iránti megértés, a szeretet és a féltő aggodalom. A szép emlékek mind-mind egymás iránti szeretet jutalma, hiszen a lángoló szerelem idővel szeretetté alakult át. Emlékezzenek a sok nehéz órára. Most utólag érzik, bármennyire nehéz is volt elviselni, bárhogy fájtak is a szomorú és nehéz percek hozzátartoztak életükhöz, hiszen a közös küzdelemben fonultak szorosabbra a szeretet szálai. A mai szép ünnepen, amikor 50 évvel ezelőtti forradalmunkat egybehangzóan is megerősítették, bebizonyították, hogyha újra kezdhetnék, akkor is egymást választanák. Hiszen, hogy önöket idézzem, végig gondolva az együtt átélt 50 év nehézségeit, örömeit, keserveit, elmondhatjuk, hogy ott akkor 1965-ben nekünk találkozni kellett. Kívánom önöknek, hogy továbbra is jó egészségben, szeretetben, megértésben éljenek együtt, és kívánom, hogy még nagyon sok évet töltsenek el egymás oldalán. Kívánom, éljenek úgy, hogy Makay Sándor írósorait a saját vallomásuknak tarthassák. Szeretlek, mert téged szeretni jó, mert ismerős minden mozdulatod szabad, mert tudom, hogy jössz, s ha nem is tudnám, megéreznék. Szeretlek, mert titkaimat rád bízhatom, mert csak neked mondhatom el, hogy mi fáj és mi okoz örömet. Mert ha rád bízom magam, olyan, mintha magamba rejtezkednék, és mégis más. Végezetül ürítsünk egy pohár peskőt az önök egészségére és boldogságára. Ezt is kéred meg. Ja, hátraadom el. Ennyire félretettem, nem leszel benne a képen. Köszönöm.